Hello, sziasztok! Itt újra jelentkezik az a stúdió. Reed vagyok. És egy nagyon régi kedvenc, hát nem is olyan régi játék, de egyik kedvenc játékom volt, és nagyon régi játszottam vele, úgyhogy volt hozzá magyarosítás is, de nem találtam neten, így marad angol. És lejjebb veszem a dolgokat. Aztán meg egy oktató rész is. Na most ez remélem, hogy ez az lesz, vagy nem tudom. Játszom könnyűben, mert nem tudom. Ez nem az. Ez a szólói, vagy play. Nem tudom, mi az oktató videó. Vagy oktató videó. Jó van. Nem tudom. Hát játszunk végig mindenkit, aztán meglátjuk. This is a free-form scenario where you can play the game at your own pace. Try to capture the barbarian capital or conquer 70% of the map. There'll be hints and reminders. Nem tudom, hogy fog menni, mert megpróbáltam vele játszani, aztán meg lemaradtam egy korra, aztán meg aztán az ellenség már jött különböző dolgokkal. Igen, itt lehet fejleszteni, de én most hívok embert és kezdem fejleszteni a farmot. Ja, lehet embert, itt tudsz építkezni, itt rakhatni az emberre. Ez a felderítő, ez az tud gyilkolni is. Ez köbelje a térképet, az elindítod. Hívok rá még egyet. Nem tudom, itt még kell egy ember. Még csak egy. Ezt oda küldöm. Lehívok még egyet. Érdemes előbb szerintem a gazdaságot képíteni, bár mondjuk nem tudom. Aztán még itt elkezdem fejleszteni a dolgokat. Ez a libari. Kodító, civil level. Ja, ez a favágó. De még vágásmesteri. Jó klikkel irányítod az embert. Így van. Hát aztán meg tudom, tegyünk még egy farmot ide. Jó. Aztán ezt ide így. Legyen vele, küldjön még egyet, azt meg ide küldjük. Jó. Eléggé fejlesztünk. Ez az ember. Ez már új. Jól csinál. Jó, akkor csináljon a szárnyát. Mondjuk. Ide.
If you're running low on resources, you can always build farms to gather ehhez is kaja kell. citizens to gather timber. To generate Fejlesztéshez. markets and caravans to create trade routes between cities, or research taxation at a temple. Fejlesszük. Gazdaságban ma 32 kaja kell. Vagyunk 3. Mindig nagyon jó lesz. Tud már falut építeni, de nem építünk falut, hanem kialakítunk egy olyan piacot. Ez meg nem tudom mit csinál. Nem, hát fejlesztünk ki jászokat. Ez sokba kerül, sok. Aztán meg nem tudom, hogy állunk. Pénzhiány. Jó, akkor majd megy fő. Mint lesz minden, jó, plusz 10-zel megy. Akkor azt mondjuk egy kis fátat persze terjesztjük a... Jó, nem lehet, tehát nem tudom akkor. Try building a temple in your capital to increase its defenses and expand your borders. First, you'll need to research written word on the yellow science track at the library. Then your citizens will be able Pénzbe to... kerül, jó, hát akkor építsünk tornyokat. Hogy állunk? Jó, hát akkor fejlesztjünk, aztán meg kell nekem egy ilyen, mi ez a, még nem tudok angolul, de biztos valami történt. Mongol. India. Legyünk mongolok, aztán meg itt kompjúterre játszunk, aztán meg és akkor mi leszünk Románsz Russian Federáció, és akkor játszunk könnyűbe. Ja. Ja. Erre érdemes menni, ahol sok nyersanyag van. Aztán meg... Hát én nem tudom. Legyen random. Azt... Jó. Aztán már majd kiderül. És akkor... Rossz-e? Ezt elküldjük. Na, az ugye most itt jól kezdődött a játék. Leesett az FPS-em, na nem is baj. Nem tudom, hol vagyunk, de ideg van, és oroszokkal vagyunk, ami nem igazán gond. Ja. Aztán még nem küld még embert, vagy vas. Tudja. Jó, van farmunk. Akkor ez építsen még nekem mind a fát. Nem kell az orrom, basszátok meg.
minél több ember dolgozik, annál gyorsabb a kitermelés. Ugye még tolunk ide. Ja, egy ember kell. Amit talált dolgokat, itt is van valami nagyon zsírhat. Kihúztam a szakállam. Jó. Azért adjunk a korral, nem tudom összesen hány farmom lehet. Ja. Itt hogy állunk. Jó, hát maximum építünk piacot, nem is sehol. És akkor építünk ide valamit. Ja, egy kicsit vagyok fázva, mert észrevesztek, hogy olyan szép ogók meg hasonló. Jó, lefúrnom van, hát annak, aminek örülök. Aztán meg ezt elküldjük még egy városnak építeni. Nem tudom, hol találta. Itt így van, na, fasza. És akkor majd lépjünk egy kort. Még kérünk egy ilyet. Meg egy embert. Aztán meg elméletileg nem tudok. Csinálunk templomot. Ez meg jön ide. Még mindig 200 alma élelem kell. Ja, belaggol az a játék itten. Mit találtál még, barátom? Még semmit. De hogy nézem, majd lesz még dolog. Jó, akkor menjem akkor már. De ide farmot rakni. Kevés. Aztán meg... Tudom, de mi lesz? Kérünk majd még ebből is. Menjen... Majd... Bifavágót. Jó. És akkor még nem tudunk haladni. Korral. Megkérünk innen egy embert. És kérünk még. Hát jó, csak egy emberes. Ezt a Varda. Építsen nekem kaját. Ja. És akkor itt nagyban mennek a munkálatok. Na, tudom, hogy egy ember elfér. Ja. Ugye nézem már.
Már jól haladunk, akkor kéne építeni védőbástyákat. Az nem tudom, mit villog itt nekem. Azt idegesít. Jó, lovarda. Léptünk egy kort, hogy látom. És akkor építünk majd ki mindjárt. Hülye fasz. Kis szárnyát, így ide. Ez megjön ide. Sok emberke, sok. Hogy állunk? Fejlődni kell. De akkor menj oda. Termeg az embereket. De akkor most nem pénzt építünk, hanem de rakunk egy bástyát, ez fogják építeni a bástyáimat. Az egy ember. Gyere te is még ide. Kérünk még embert. Itten hogy állunk? Jó, akkor haladjunk. Hát akkor gyere te is még ide. És akkor te még nem menj el, mert te még kell lesz nekem. Így. Ide. Azt meg hiába akarsz jönni. Csak elég lesz. Termeljünk. Tudjunk az emberre. Fantasztikus! És akkor ezt meg ide. El nem menj. Mert nekem itt meg bástyát építesz. Beható. És akkor itt már hegy van és tudnak jönni, már víz van. De az ember azért el akar menni. No, ennek már a pénz kell. Viszont ezek már jobbak. Oké, te sem lógsz meg előlem. Jó, akkor építsünk nagyobb erejű bástyákat. Az se baj, ha van. Itt tudunk haladni, jó. Itt is tudunk. Járunk, jó, ha meg lesz még kőfarm. Jó kis bánya. Mit építettem? Templomot nem építettem valami okból, de azon akkor mi az, ez iskola. Mondjuk akkor jön ez ide.
Jó. Tudok még fejleszteni. Hát az már a következő kor lesz, ezek már, ezek biztos. Ez is ott jár. Jó van, majd még ráér. Bőven. És lassan befejezem a munkálatot. Mondom neki a következőt. Már mehet is oda, úgy ennek is. Ott hol van még kő. Meg oda mehetsz. És kérünk még embert. Két tanár bácsi. Jön ide. Ő meg még ide. Ezeket épít. Jön még. Bőven még 3, 4 bele. Rakjuk már tele akkor. Kérünk még bástyát. Ja, nem árt. Akármikor jött az ellenség is. És akármikor én megindulhatok, aztán majd... Nem, hogy az lesz kapsz. Aztán mondja. Tényleg készül mint ember. Kastélyt lehetne építeni mondjuk még. Lovardát. Itt jó, építünk egy lovardát. Legyünk erősebbek, mint az ellenfél, meg itt kéne fejlődni még a korral. Jó. Itt az emberünk. Itt akkor... Csináljuk ide egy lovardát. Így. Ezzel meg megszökni, akkor te meg nekem kezdj építeni egy ilyet. Ide. Jó, ott van emberek, itt jól állnak, na. 4-et vert teszünk ide. Hát és azt hiszem, szerintem jól bevittem magam. Világcsoda nem akarok még kiépíteni. Ezért mert hogy... Aztán ezt rakjuk ide akkor. Még itt haladni kell a korral bőven. Igen, ez már a harmadik kor lesz. Azért fejleszteni akarok nagyon. Na, fejlettünk. Nekünk csak jó.
Hoppá, nincs valami elegendő. Kérem, tanár bácsi. Akkor még egy küldjük ki őket. Húzatok be. Na. Jó. Ezt akkor fejlesztjük. Itt folynak a dolgok. Amit lehet, azt tudunk fejleszteni. Ez is belefér. Ó, még ez is bőven belefér. Hát gyerekek. Teljesen jók vagyunk. Na jó, megy elfele. És akkor ide fejleszti ezt, jó van. Jó van. Nem tudunk fejlődni. Embert tudunk kérni itt. Kérjünk fafeldolgozót. Ide. Kastélyunk. Ez már kém. Nem tudom. Kérjünk még egy jászokat, mert most éppen karrier van.